reggelt. Fú, fárasztó volt ez az éjszaka. Szerencsére túlértük. Nos, mit csináljunk ma? Szerintem, hát nekem van, szerintem fel kellene fedezni, hogy mi van ott a vasajtó mögött. Ott a sátor mögött, a vasajtónál mi van. Na majd most kiderítjük. Gyere. Én is. Nos, hát... Fú. Én megnézem, hogy mi lehet ott, addig te nézd le a kútba, hát ha találsz valami érdekeset. Látom, beleestél a kút. Ajtó. Na várjál, ez kezd érdekes lenni. Ha. Ezt eddig észre sem vettem. Vegyj arrébb. Menj be. Jó van, menj be, nézzük. Azt a... Ez egy Herobrine intéző. És itt egy kar. Mire lehet jó? Ajaj. Szerint... Végre! Végre kiszabadulunk. Júj. Jaj. Végig van fákja ez van. Érdekes. Én látom. Azt a... Látom. És itt meg felszín. Azt a... Végig ez a hely volt az. Hát ez durva. Hát ez durva. Gyerünk vissza a sátorhoz. Tegyük le a cuccokat. Hát a kardokat. Én sem, de azért tegyük vissza. Itt van egy tábla. Meg kell hallnotok. Mi van? Szerinted a városbeli gyerekek szórakoznak csak? Szerintem kérdezzünk meg a város őrét. Ott van. Bizony, ő a város őre. Kérdezzük meg tőle, hogy tud-e valamit a Herobrine idézőről. Azt a mindenit. Elég nagy darab. Hát, tudod, mereven néz előre. Neki nem szabad mozognia. Nem tudom. Mindegy, beszélj neki valamit. Ne, te beszélj. Nem baj, azért próbálj neki mondani valamit. Igen, hallok. Húha. Ezek szerint hall. Kérdezd meg tőle, hogy tud-e valamit a Herobrine idézőről. Igen, tudom. Mostanában sok kölök ilyen Herobrine idézőket épít össze-vissza itt a városban is, meg minden. Nem győzöm őket eltakarítani. Ezek szerint a gyerekek csinálták. Tudod, hol vannak a gyerekek? Igen. Általában a városháznál játszanak legót, de most szerintem nincsenek ott. És hol van a városház? Itt van mellettem. Az? Igen. Akkor köszönjük a segítséget. Szívesen, ha kell, máskor is segítek. Végül is hallottad, hogy mit mondtunk? Szerencsé az csodás hangomnak. Belépés csak OP-knak. Mindegy, gyere. Nincs itt senki. Ezek szerint most nem legóznak. Ez csak sült hús.
Gyerünk vissza a sátorhoz. Öppe. Menjünk el mögötte, hát a nevezés. Baj az, ha észrevesz. Kezdek éhes lenni. Húha. Nincs nálam hal. Chestben van, azt hiszem. Végül is akkor megtudtuk, hogy csak a gyerekek szórakoznak, hogy a város őre egy legyen nagy Behemoth, és hogy egy templom van alattunk. Én még mindig nem értem, hogy a gyerekek miért írták ezt ide ki. Kezdek én is félni. Együnk egyet, hát ha elmúlik a fél. Na, hát ha nem fogunk félni, eszünk egyet. Na, ezt nagyon jól megsütöttem tegnap. Hát... Jól van. Fú. Késő van, lassan aludni kellene. Aludjunk egyet. Jó éjszakát. Jó éjszakát.